Sziasztok! Mai témánk az osztalékhozam. Megnézzük, hogy mit akar a fogalom, valamint azt is, hogy mire alkalmas. Mielőtt a témába belevágnánk, előre bocsátom, hogy a videóban bemutatott cégek és árfolyamaik a szemléltetést szolgálják. Semmiképpen sem ajánlás arra vonatkozóan, hogy feléjük fókuszáld és vedd is meg őket. Bár kitűnő cégek, mielőtt te is a részvények mellett döntenél, a saját igényeid szerint válasz papírokat. Arról, hogy konkrétan mi az osztalék, itt találsz egy videót. Ma ebbe a témába megyünk egy kicsit mélyebben bele, a fókusz pedig az összehasonlíthatóságon lesz. Ez segíti az osztalékhozam vizsgálata. Neked, mint aki a pénzének keres jó helyet, a kötvényeknél viszonylag egyszerűbb a helyzeted. Megnézed a kötvény kibocsátójának a minősítését, a kötvények kamatát, kiválasztod a számodra megfelelőt, és szinte pipa minden. Ezt viszont nem tudod ennyire könnyen elintézni a részvények esetében. Arról, hogy mi a részvény, korábban már láthattál egy videót, a linkjét itt éred el. Amikor a részvények mellett döntesz, hogy a befektetési portfóliód része lesz bármelyik is, akkor a vállalat résztulajdonosaként vállalod azt a kockázatot is, hogy akár jelentős veszteségeid is lehetnek. Ez lehet akkor is, hogyha mély ponton döntesz bármi miatt is az eladás mellett, de a vállalat esetleges csődje esetén te leszel az, akit tulajdonosként utoljára fizetnek ki, márha marad miből. Épp emiatt a plusz kockázat miatt a részvények befektetők elvárják a plusz hozamot is. Ez a plusz hozam megvalósulhat dinamikus árfolyam növekedés útján is, ma viszont az osztalék a téma. Amikor egy vállalat például a már elért mérete miatt nem tud jelentős növekedést felmutatni, akkor az árfolyama sem fog szárnyalni. Ekkor az osztalékfizetéssel érik el, hogy szerényebb növekedés mellett is vonzóak legyenek a papírjaik a befektetők számára. Innen már csak azt kell eldöntened, hogy melyik az a részvény, amelyiket szeretnéd megvenni, hogyha egy olyan portfólióra vágysz, amely rendszeresen fizet neked osztalékot. Nyilván azokat fogod választani, amelyek az adott kockázati szint mellett a legnagyobb megtérülést jelentik számodra. A többes szám nem véletlen, az osztalékfizetés nem garantált, így ekkor is célszerű több cég papírjait megvenned. Következő lépésben nézzük meg, hogy hogyan számolod ki az osztalékhozamot. Ennek a számítását azoknál a cégeknél tudod elemzési célokra is használni, amelyek osztalékpolitikája kellően stabil. Azaz a fizetett osztalékok vagy viszonylag állandóak, vagy egyenletesen növekednek. A képlet viszont roppant egyszerű. Az egy részvényre jutó adott évi osztalékot osztod a részvény aktuális árfolyamával. Fontos, hogy mindig az adott évben kifizetett osztalékot állíts szembe az aktuális piaci árfolyammal. Az összehasonlítás és döntéshozás szempontjából teljes egészében irreleváns, hogy mi történt tavaly, vagy éppen a vállalat tőzsdére lépésekor. Következzen egy gyors példa az osztalékhozam számítására. Tegyük fel, hogy egy részvénytársaság részvényei most 15 000 forintot érnek, és erre darabonként 500 forint osztalékot fizetnek. Ekkor az osztalékhozamot megkapod, hogyha az 500 forintot osztod a 15 000 forinttal. Az eredményed pedig 3,33% lesz. Kérdezheted, hogy mi a számítási mód akkor, hogyha te megvettél egy részvényt régebben. Akkor is a piaci árfolyamat kell nézned, vagy azt az árat, amit a vételkor fixáltál. Az osztalékhozam a cég pillanatnyi állapotáról ad felvilágosítást, illetve a te jelenbeli döntésedet segíti. Ha vettél egy részvényt 10 éve, a mostani ár tört részeért, és erre számolod ki a hozamod, akkor természetesen messze sokkal magasabb érték fog kijönni, mint hogyha a mostani árfolyamon számolnád. A pénz időértékéről szóló videóban volt szó arról, hogy a nem egy időben keletkező pénzáramokat nem adhatod össze csak úgy büntetlenül. Legalább egy jelen értékszámítást vagy azonos időpontra számítást el kell végezned. Viszont ekkor vedd figyelembe, hogy a 10 éve kifizetett összeg a vállalkozás 10 évvel ezelőtti állapotát mutatta meg, a 10 évvel ezelőtti árfolyamon. Azóta az infláció miatt is emelkedett mindennek az ára, és lehet, hogy a vállalat is fejlődött, ami által az árfolyama is arányaiban más lett. Most, hogy a számítását megnéztük, nézzük meg azt is, hogy mire fogod tudni használni. Az osztalékhozam számítása segíthet két részvényt összehasonlítani. Amikor egy olyan befektetési portfóliót szeretnél összeállítani, amely osztalékfizetés útján is biztosít számodra bevételt, akkor természetes, hogy egy adott kockázati szint mellett az elérhető legmagasabb hozamot szeretnéd megkapni. A részvények árfolyama lehetőséget biztosít arra, hogy a vevők és az eladók meglátását mutassa meg egy vállalat értékéről. Az ehhez viszonyított osztalékfizetés mértéke számodra információt ad ahhoz, hogy a hozamszinteket vizsgáld. Alkalmas még arra is, hogy a vállalat teljesítményét az egész iparághoz hasonlítsad. Amennyiben a kiválasztott cég teljesítménye a saját iparágához képest egy kicsit magasabb,
Abból láthatod, hogy a vállalat működése a többi hasonló céghez képest stabil, így megengedheti magának a nagyvonalúságot. Az osztalékhozam számítása a vállalat kockázati szintjének becslésében is hasznos. Az előbbi pontnál hangsúlyoztam, hogy ha csak egy kicsit magasabb a hozam. De mi történik akkor, hogyha azt látod, hogy az egyik vállalat osztalékhozama hirtelen és jelentősen megemelkedik, vagy simán az iparághoz képest messze magasan több? Az osztalékhozam számításánál már láthattad, hogy ez egy hányados. Az értéke tehát két esetben tud jelentősen megnőni. Az első, hogy vagy jelentősen emelkedik a kifizetett osztalék mértéke, de az árfolyam teljesen stabil marad. Ez egy nagyon ritka eset, elvégre egy várhatóan jelentősen megemelkedő osztalékot a piac beáraz, így az árfolyam is le fogja azt követni. A másik lehetőség, hogy jelentősen esik az adott cég papírjainak az árfolyama. Ebben az esetben a piac kockázatosnak ítéli a vállalkozást és eladja a részvényeket. A megnövekedett kínálat pedig törvényszerűen áreséshez vezet. Zárásként pedig nézzük meg, hogy milyen értékekre számíthatsz, és mire figyelj akkor, amikor ez alapján döntenél. Legelőször is szögezzük le, hogy ez csak egy mutató. Csupán emiatt az egy információ miatt ne hozz döntést. A növekedésre fókuszáló cégek soha nem fogják tudni lekövetni az osztalékhozam elvárt szintjét, elvégre, ha ezt megtennék, annak a részvényeik ára látnák árát. A videó első felében felhoztam egy példát, ahol 3%-os osztalékhozam jött ki. Lehet felmerült benned a kérdés, hogy nem lőttem egy kicsit alá? Elvégre a részvényekkel átlagosan évente akár 10-12%-os nyereség is elérhető. Elérheted, de ez az árfolyam nyereség. Ha az osztalékhozam ennyi, akkor már légy óvatos. Lehet, hogy kiemelkedően jó vételi lehetőség nyílt meg előtted, de sokkal valószínűbb, hogy csak az extra kockázat miatt látsz kecsegtető számokat. Amennyiben alkalmazható az osztalékhozam számítása összehasonlíthatósághoz is, akkor ökölszabályként elmondható, hogy az állampapírokhoz hasonló hozamokra számíthatsz. Igaz lesz ez akár a tengeren túli cégek papírjaira, nem csak a magyarra. Amikor azt látod, hogy jelentősen alul marad az osztalékhozam ehhez a hozamszinthez képest, akkor vagy csak az iparágban erősen túlértékelve, amelyikbe az adott cég tartozik, vagy esetleg az egész részvénypiac visszarendeződés előtt áll.